X-Faktor. Szombaton 20 órakor. Találd meg a jók között az igazit. A műsor keresőpartnere az OLX.hu. Első szabály. Az üzlet. Második szabály. A névtelenség. Harmadik szabály. Soha ne nyisd ki a csomagot. Ez tetszik. A megállapodás ideális szöveg. Egy férfi arról ismerszik meg, ahogy kocsijában már. Miért akartál megölni? Hát, tudjátok. Boldog. Hát ebben boldog lehetetek, uram. Pörgesd föl magad, az bármi van, basz fel egy napszemüveget, rúg ki a gázpadlóig, rúg ki a kurva anyát, hajoljon a lemez. A kompresszorod úgyis jobban szív, mint bár. Megkerülve juttatott volna gázt az Európai Unióba. Az Unió által támogatott rivális terv, a Nabucco már korábban megbukott. Európa növelni kívánja a cseppfolyós gázszállítási To facilitate the EU's strategy, Romania is under pressure to urgently upgrade its pipeline interconnections with Bulgaria, Hungary and Moldova. The European Commission wants the pipeline to have gazoduc à double sens pour protéger l'Europe des caprices de la Russie. Si Moscou fermait les robinets aujourd'hui, Erdgas über Rumänien in die Netze der EU-Nachbarn eingespeist werden. szokásos iránnyal szemben, de egyelőre nem túl sokat. 2000-ben megjelent első lemezét, a Hiperkarbon címült, a zenekar két tagjával, Bércesi Robival és Frenkel hallgattam meg, de a csapatról mesélt még a Kárbováriszból Soma és Zsombor is. Ezzel a koronggal teljessé vált a Petőfi Top 50-es lista, amit az elmúlt 50 évből válogattunk össze a magyar könnyűzenei palettából. Remélem, kedvükre való volt. Én köszönöm Nemes Nikolett, Nagy István Steve zenei újságíró és Berta Zsolt munkáját. Kívánok további szép estét mindenkinek!